Tisztelt konferencia, kedves érdeklődők! Köszöntöm Önöket a Magyar Nyelvjárások napján. Szakmai műhelyem ajtaját kitárva a Rábaköz egy kis községébe, Páliba invitálom Önöket. Kérem, nyújtsa egy bepillantást, hogy hogyan lehet a térség, a hely nyelvi, kulturális örökségét tanítani. Erre szeretnék egy példát mutatni. Egy példát, egy lehetőséget. Sipos professzor úr által szerkesztett Irodalomtanítás a 3. évezredben című kiadványban írja Forgács Anna és Horváth Zsuzsa tanárnő. A regionális kultúra felfogásában el kell mozdulni a csak hagyományismereti szemlélettől, a diákok széles körben értelmezett környezetének kulturális környezetéig. A regionális kultúra lényegében tehát interdisziplináris tartalmak közvetítését kívánja. Néhány előszó az összefüggések megértéséhez. A Magyar Irodalomtörténeti Társaság Géniusz Lóci körében 2 modultankönyvet írtam. Körös körül Rába vize hullámzik és Üzen a múlt címmel. A magyar irodalom tanításához készültek ezek a modultaneszközök. Láttam a kísérleti taneszközből tanulni a gyerekeket, és döbbenten vettem tudomásul, nem ismerik a helyet, ahol élnek. Vagy ha ismernek is, tudnak is róla valamit, az csak praktikus és pragmatikus szempontból. Ezek a problémák indítottak el most már egy több évtizedre visszanyúló kutatást és fejlesztést, amelyből szeretnék itt részleteket megosztani Önökkel. A szemléletváltás területei. 3 nagy terület, és egy kiegészítő lesz majd a meghatározó. A tartalmi megújulás, hiszen egy régió sokszínű kulturális örökségével volt a cél megismertetni az általános iskolai korosztályt. Ez csak úgy lehetséges, ha a tantárgyi struktúrák zárt merev kereteit felülírjuk, és kitörünk ezekből a struktúrákból. Integratív elemeket építünk be a magyar tanításba, és az interdisziplináris tartalmak megjelenítését helyezzük előtérbe. Ez magával vonja a módszertani megújulást is, hiszen a tanulói tevékenységek útján sokszor felfedeztetés, örömteli tevékenységek útján jutnak el a tanulóink az élményekhez, és szereznek ismereteket szülőföldükről. A pedagógiai újdonsága a taneszközcsomagnak az új pedagógiai gyakorlatok alkalmazása és a tanári szerep megváltozása. És a legnagyobb újdonság a taneszközcsomag. A taneszközcsomag, amely moduláris felépítésű és szorosan kapcsolódik a 2 alapmodultankönyv, a Körös körül Rába vize hullámzik, és az Üzen a múlt című kötethez. Így készült el 7 éves kutatófejlesztő munka után a Múzsák tánca taneszközcsomag. Már a cím is utal rá, művészeti nevelést és az anyanyelvi nevelést helyezi előtérbe. Kipróbálás 1 éven keresztül történt a szakmai anyagoknál, 2500 tanuló vett részt benne. A programban az általános iskolától a középiskoláig. Az anyagot a magyar nyelv és irodalom műveltségterületbe integráltan és a helyi tantervbe építve mértük be.
Milyen integratív elemek kerülnek be a magyar tanításba? Folklór, művelődéstörténet, nyelv, játék, zene, életmód, hagyományok, helytörténet. Ez a sokszínű váltás sokszínű, képességfejlesztő eszközöket kívánt. Mégpedig a kártyajáték, a társasjáték, a puzzle kirakójáték, amely a játék örömét idézi fel, videóanyag, hangszalag, időszalag az időutazáshoz, napló, túraútvonalak és kézműves játékok. Rendkívül fontosnak éreztem pedagógus pályánban a családhoz, a szülői házhoz való kötődést. És nagy szerepet érzek ma is a családoknak, hiszen szárnyakat adhatnak a gyerekeknek. Az ábrázolt képet, rajzot egy kis tanítványom készítette el a kipróbálás után, amelyet most megosztok önökkel. A család, a gyökereink. Főszerepben az édesanyánk, akitől édesanya nyelvünket tanultunk. Sok múlik a gyökereinken, a neveltetésünkön, az anyanyelvi neveltetésünkön, és ezen keresztül a személyiségfejlesztésünkön. Mi kell ahhoz, hogy egy gyerek örömteli munkának, ne kényszernek élje meg a tanulást? Mi kell ahhoz, hogy egy gyerek büszke legyen arra, hogy tud? Mi kell ahhoz, mi minden kell ahhoz, hogy egy gyerek a tudás várában igenis büszkén ott mer ülni? Beavatom önöket. Zene, sport, játék. A Gutenberg galaxis, a könyv, amelynek érzi a gyerek az illatát. A természetjárás, ahol túrázhat, ahol szaladgálhat önfeledten. A játék, a fantázia, az álmok és a pillangók kergetése. És a művészeti nevelésből a vizuális kultúra, a festés, a rajzolás és az alkotás öröme. És ezek a gyerekek nem felmondják a leckét, hogy mi az a nyelvjárás, mi az a szülőföld. Ezek a gyerekek megfürödtek az anyanyelv, a nyelvjárások és a szülőföld örömében. Ezek a gyerekek, Nagy László míves szavait idézve, műveld a csodát, ne magyarázd. Milyen műveltségtartalmat közvetítenek a taneszközcsomag részei? Kiemelten csak az anyanyelv és irodalom műveltség területre térek ki, érintőlegesen szeretnék a másikról területekről egy-egy mondatot mondani. Mesék, mondák, dramatikus játékokkal indítjuk a szülőföldhöz való kötődés kialakítását, majd első tagozatban lép be a irodalmi emlékhelyek, színháztörténet, nyelvtörténet, nyelvjárások, közmondások és híres nyelvészeink tanítása. Ehhez modulsegédanyagok készültek, hiszen említettem, a taneszköz moduláris felépítésű. Körös körül Rába vize hullámzik modultankönyv, nyelvünkben élünk modul, memória társasjáték, a Múzsák tánca megyénkben egy irodalmi anyag, 5 mondatképekben képességfejlesztő játék, és a Tündértót ritka egy vizuális játék. Az ember és társadalom műveltség területen belül jeles napokat, népszokásokat, rituálékat, ünnepi szertartásokat tanítunk a gyerekeknek, és megtanítjuk azt is, hogy hogyan kell egy múzeumban viselkedni. A hozzá készülő modulokat itt olvashatják. A művészetek elengedhetetlen része ennek a nevelésnek. Tájegységünk népdalaival ismerkednek, és aki nem tud énekelni, már pedig sok tanítványunk van ilyen, azok zenei rejtvényeket, zenei hangszereket készítenek, és dramatikus játékokat adnak elő. A hozzá kapcsolódó modul segédeszközök rendkívül gazdag anyagot tartalmaznak, a puzzle kirakójátéktól az egyház történeti sétákon át a videóanyagig.
hiszek a kultúra közösségfejlesztő erejében és az anyanyelvi kompetencia fejlesztésében. Több területen. Az általános iskolai tanítás és az anyanyelvi nevelés minden területén. Pillantsanak ide, a műhelyünkbe. Galgóci emlékházban jártunk a gyerekekkel. Megtanultunk korongozni, dőrbe. A Premontrei rendházban az egyházi kincsekkel ismerkedtünk. Aztán Bősárkányban kosarat fontunk. Rábaközi táncokat gyakoroltunk, táncoltunk, kukoricát fosztottunk, közben meséket, mondákat, dramatikus játékokat adtak elő a gyerekek. Aztán bepillantást nyertünk más kultúrák világában is. Megismerkedtünk a kékfestő hagyományok készítésével, még kékfestő ducokat is készítettek a gyerekek. Vertük a rábaközi perecet, aztán kifőztük, jó ízűen megkóstoltunk, majd pannonhalmállutollal írtunk. A nyelvünkben élünk modul az, amelyet részletesen szeretnék az önök szíves figyelmébe ajánlani. Ez a nyelvtörténetű modul tulajdonképpen a hely nyelvi örökségének tanításáról vonatkozik. Mi mindent tartalmaz? Nyelvtörténeti sétára hívjuk tanítványainkat szülőföldünkön. Híres nyelvészeink nyomába eredünk, hiszen meglepően fogják majd tapasztalni, hogy Szenci Molnár Alberttól Gombóc Zoltánon át Kazinczy Ferencig ki mindenki tette el névjegyét a Rábaközben. Aztán megismerkedünk a szomszédfalum Mihályi híres nyelvjárás kutatójával, dr. Kisjenő akadémikus úrral. Nyelvi játékokkal, önfeledten játszunk. Tájnyelvi vetélkedőket rendeztünk a Rábaközben. A mese és a mondavilág, az irodalom is bekapcsolódott a munkánkba, hiszen Irodalom a régióban című modulon keresztül megismertük írókat, költőket. És jött az alkotás öröme, amelyhez irodalmi pályázatok adtak lehetőséget. A nyelvtörténeti séta szülőföldünkön 3 nyelvemlék segítségével történik, 2 az igazi, amely a Rábaközhöz kapcsolódik, az egyik a soproni szójegyzék, a másik a soproni virágének. Híres nyelvészeink nyomába eredünk, ahogy mondtam, Huszár Gálon, Kazinczy Ferencen, Révai Miklóson, Szenci Molnár Albáton, Gombóc Zoltánon át megismerünk, hogy kik mit tettek hozzá ehhez az örökséghez. Aztán a végén emléktáblát tervezünk. Elkészítjük, és ezt egy képzeletbeli ház falára fel is tesszük. Feladattípus, tevékenységforma, követelmény 3-as tükrében mutatom be az anyanyelvi kompetencia és a kultúra közösségfejlesztő erejét. A nyelv állandóságának és változásának megfigyelésére alapozva a nyelvszemlélet gazdagodásával jutunk el a szófejtéstől a szókincs gyarapításon át a tájszavak szépségének felismeréséig és a regionális köznyelv közösségfejlesztő erejéig. A mindennapi élet, az ételek, az emberi tulajdonságok, a dramatikus játékok jelentős rétegeinek megfejtésével ismerjük meg elődeink gondolkodását, és tanuljuk meg értékelni, tisztelni őket. A feladattípusok a szavak szó összetételének vizsgálatától a népköltészet és a dramatikus játékok világáig vezetnek. A névcsúfolók, a falucsúfolók, a nyelvi játékok példáinak sokaságával tapasztaltuk meg a nyelv játékosságát és sokszínűségét és felnevelő erejét. Ezekből is bemutatok egy csokorra valót. Az jelzett feladatok az aktív és a passzív szókincs folyamatos gazdagításához és a helyesírási szabályok készségszintű alkalmazásához járultak hozzá. Úgynevezett beszélgetőköröket hoztunk létre. Hogy miről beszélgettünk?
A szövegfonetikai eszközöket figyeltük meg, és felfedeztük a térség, a Rábaköz legjellemzőbb tájnyelvi zenéjét. Azt, hogy legszembetűnőbb az e-hangok csengése. Hogy röviden ejtik az egyébként hosszú i, u, ü hangokat. Az e-hang helyett íznek. Pénz. Néha őzést használnak. Az l-hang az y-nal írt szavakban megjelenik. Góla, follow. A szavakkal bepillantást nyerhetünk az itt élő emberek életébe. Elárulok egy titkot, ami engem nagyon meglepett. Meglepő volt számomra, hogy amikor a tájszavakkal találkoztak a gyerekek, akkor azt kérdezték, hogy Edith néni, ez a falusi beszéd, ez olyan parasztos. Erről mi miért tanulunk? A lenézettség, a műveletlenség, az iskolázatlanság társult a nyelvjárások megítéléséhez. Bizony jó néhány órának, beszélgetésnek és felfedeztető, örömteli, értékfeltáró pillanatnak el kellett jutni a gyereknek ahhoz, hogy a végén ők maguk mondják ki. A falusi beszéd nem is szégyen. Megőrzendő érték. Jellegzetes tájszavakat tanultunk meg. Ezekből szeretnék bemutatni néhányat. Most zárul le egy pályázatunk, egy tehetségpályázatunk az Emberi Erőforrások Minisztériumának támogatásával, amelynek keretében a gyerekekhez közel álló online feladatokkal találkoztak. A Learning Apps különböző tankockák segítségével játékos, változatos feladathelyzeteket kínál az online tanulni szeretni akaró, kedvevágyó gyerekeknek. Tetszett nekik, élvezték a tanulást történelem szakos kollégám segítségével. Tájszavakat kerestek. Díszes kendő mit jelentett? Mit jelentett a zsombor? Mit jelentett a sajtár? És mit jelentett a zséter? A tájszavakhoz kapcsolódó képek, rejtvények megfejtése igen nagy élmény elé állította a tanulóinkat. A rábaközi ételeket kerestük meg tájszóval, illusztrációkat, ábrákat értelmeztünk, és megpróbáltuk megfigyelni a nyelv állandóságának és változásának a képességét. Nézzenek csak ide a rábaközi tájszavakra, rábaközi ételekre. Elfelejtett ételek voltak, de nagyszülők és dédszülők besegítettek, megéreztettük nem csak a nyelvi világát az ételeknek. Sütöttek nekünk kalingót, ettünk kráflit, és otthon megpróbálták, megkóstolták, mi az a rénye, mert még sosem hallották. Hát ugye az a tojásra rántotta. A rábaközi tájszavak emberek tulajdonságait is próbáltam közelebb vinni a gyerekekhez, és megfigyeltetni, hogy egy-egy szóban mennyi kincs, mennyi gazdaság, mennyi tapasztalat rejzik. Bömhez, csetabota, gigeles, kelekóla. Ezek mind rábaközi tájszavak. A rábaközi tájszavakat szomszédfalumból származó akadémikus úr munkájából, dr. Kisjenő professzor úr munkájából merítettük. Az emberek tulajdonságait keresik itt a gyerekek tájszavakkal, szintén a Learning App segítségével és nagy élvezettel. Lekötötte a figyelmüket, és utána emlékeztek rá. Nem volt kötelező megtanulni, de emlékeztek rá. A szó összetételek vizsgálata. A szó összetételek vizsgálata, szókapcsolatok már elvezetnek bennünket a népköltészet kezdeteihez. A szólások, szóláshasonlatok, közmondások
értékes színfoltjai a táj nyelvjárásának és a nép költői fantáziáját mutatják. Keres, kutass a könyvtárban, kutatómunkára hívjuk a tanítványainkat, és dokumentumelemzésre, a rábaközi tájszótára és a gyerekekhez közel álló szótárakhoz használatára. Ki gondolta volna, hogy ekkora sikeres lesz a szófejtésnek? A bába keresztség, asztal fiagyalázó Bélbödön. Mennyi megfigyelés, mennyi tapasztalat, szépség rejlik abban az egyetlen egy szóban, hogy asztal fiagyalázó. És amikor megfejtették, amikor felfedezték a gyerekek a szavak jelentés rétegét, a felfedezés örömét élték át. Jé, hát az olyan ember, aki nem eszi meg az ételt, aki elszórja az ételt, és ezt úgy hívták régen, hogy asztalfiagyalázó. Miért hívták úgy? Ezen érdemes volt, mint probléma felvetésem, elgondolkodni. Ragyogó fogalmazások, kiváló esszék születtek erről a témáról. A tájegység jellegzetes szókapcsolatai, szólás hasonlatai igen nagy élményt jelentettek a gyerekeknek, ezt is Kisjenő professzor úr tájszótára alapján végeztük. Megfejjük a kutágost. Ugye ezt arra a gyerekre mondták, akkor mondták a gyerekeknek, hogyha nem volt tej a háznál. Fő kéne, ha az ágy is fő kéne, a lusta emberre mondták, borral mosdik, kóbászó törőközik. Ez a jó móda emberekre való volt. És ugyancsak derült az osztály, ha szarba markol, az is arannyá válik a kezibe. Azt jelenti, hogy ennek az embernek minden sikerült. A névcsúfolók és a falucsúfolók, népünk tréfás, játékos kedvből fakadó csipkelődések a költészet világát vetítették a gyerekek felé. Ádám, batyut vissza hátán, elemér, neked tojig az egér. Örömet jelentett a nyelv zeneiségének a felfedezése, a játékosság sokszínűségének a megfigyelése, és a kreatív szövegalkotási gyakorlatok, amelyeket ez alapján végeztünk, amikor hasonlókat alkottak egy-egy névre, mondjuk Ernő, Kati, Lajos. A névcsúfolók, a falucsúfolók igen nagy sikert arattak a tanítás folyamán. A tréfás, játékos kedv, a humor és a csipkelődés is a költészet világát rejti. Megfigyelésen, szellemes gondolkodáson alapulnak, és nagyon érdekes volt felfedezniük, hogy mindig a hibákra, erényekre mutattak rá, de mindig a szomszéd falut csúfolták. Önmagukat soha. Mivel páli vagyok, engedtessék itt meg nekem, hogy elmondjam önöknek, hadd osszam meg szülőfalumnak a történetét. Neki dűlnek, mint páliak a ködnek. Mondja a falucsúfoló. Mit jelent ez? A páliak valamikor réges-régen nagyon sok hajdinát vetettek, de az öregek szerint Péter Pálkor a leereszkedő köd elviszi a termést, ezért a kisbíró kidoboltatta, hogy aki csak mozogni tud, aki járni képes, menjen a falu határába, és el kell nyomni a ködöt. Hát a páliak annyira nyomták a ködöt, hogy letaposták a hajdina földeket. A nyelvi játékokat igencsak jelentős fejlesztő erővel tudtuk használni a szókincsfejlesztés szolgálatában. A magánhangzók és a másolhangzók segítségével szókincs gazdagítási gyakorlatokat végeztünk, miközben a szavak jelentés árnyalatát fedeztük fel. Tájnyelvi szavakat többfajta jelentésváltozatból kellett meghatározni. Zsibavirág, csimbok, ciha, katicabogár. Bizony eljutottak addig, míg felfedezték sok mindenen a gyerekek, hogy a tájnyelv egy kincs. Ugyancsak nagy sikere volt a beszédes földrajzi neveknek, a megyei térképről különböző típusú helységneveket gyűjtöttek névtani gyakorlat alapján. Ilyen például Mihályi, ilyen volt Halászi, vagy a birtoklásra utaló Petőháza. A földrajzi neveknél
tanulási képességfejlesztésekor kreatív gyakorlatokat is végeztünk. A táviratjáték nem maradhatott ki ezekről a nyelvi foglalkozásokról. Például tárva nyitva állok előtted, órák hosszat várok rád, 7 betűből állok. Ugye itt van Kapuvár. Táviratoz játékot ők maguk is gyártottak, átérezve, megélve ezzel az alkotás örömét. Ugye olyan helyre kellett utazni, ott várta a távirat, a címzettet, amelynek a termőföldje Agyagos. Ehhez helyismenetre is szükség volt, Agyagos Szergényről volt szó. A beszélgető körök után sikerült a gyerekekkel megállapítanunk, hogy a nyelvjárásokban érvényesül az érzelemkifejezés, a képszerű láttatás, a táji változatosság és a helyi nyelvi kreativitás, népi bölcsesség, nyelvi humor keveredett. És megfigyeltük az összetartást, a nyelvi összetartozást, a nyelvi otthonosságot. És ugye ebben a körben nem kell említeni Péntek professzor úr gondolatait, kezdetben vala a nyelv. Ez az anyanyelvi nevelésben, az identitás nevelésben a szellemi kulturális örökség meghatározó eleme. A gyerekek maguk mondták ki, a tájnyelv nem szégyen, hanem érték és megőrzendő érték. Mivel a nyelvet, az anyanyelvet és az irodalmat egységes szempont alapján kezeltük, ezért a képességfejlesztő kártyajátékok, amelyek a mondákhoz készültek, kreatív szövegalkotási gyakorlatokat tartalmaztak a tárgynyelv felhasználásán keresztül. Az érdekességük, hogy minden mondához van ilyen kreatív kártyajátékunk, színvilág, szimbólumvilág, különbözteti meg, és ide be lehet tenni a feladatokat, amelyek az egyéni képességfejlesztést kondicionálják, vagy éppen a felzárkóztatást szolgálják. Élmény volt a gyerekeknek tanulni, és hamar rájöttek, ha megváltoztatják a kártyák sorrendét, akkor új alkotás születik. Aztán foglalkoztunk a mesterségekkel is, amelyekre most időhiányában már nem térnék ki. Viszont szeretném önöknek figyelmembe ajánlani egy jó gyakorlatokat, a tehetséggondozást és a versenyeztetést. Itten is megköszönöm tisztelettel Mezei Katalin írónőnek, az Írók Alapítványa hogy támogatta a vetélkedőnket. Az első tájnyelvi vetélkedőt Csornán a Széchenyi iskolában rendeztük, a mi iskolánkban, és itt tapasztaltuk meg, hogy az együttes élmény milyen közösségteremtő erővel bír. Tanár úr is, professzor úr is táncra peldült, amikor a Mihályi bohócjárást mutatták be a gyerekek. A következőt nyelvjárási vetélkedőre 16-ban került sor, professzor úr szülőfalujában, Mihályiban, és az én szülőfalum, illetve én a Rábaközi Alkotóműhelyen keresztül fogtunk össze, hogy a gyerekeknek ismét egy élményt szerezzünk. Sajnos ezeknek a folytatása mind-mind anyagi kötöttség, attól függ, hogy van-e pályázati lehetőségünk, és nyertünk-e pályázatokon. Nagyon jól érezték a gyerekek, a Rábaközben minden iskola ott volt. És volt még egy haszna a nyelvi örökség tanításának. Jól összejöttek a véletlenek, a Soproni Múzeum írt ki egy Családi Legendárium című irodalmi pályázatot, amely egy fantasztikus párbeszédet indított el a nemzedékek között. Ahogy a nagypapák és a nagymamák mondták, végre jött a kisunokám, hogy beszélgessünk, mama. És elmesélték, és most tudta meg a család, hogy a Jászai Mari nénivel együtt ment volna, sőt együtt is felvételizett a nagymama, színésznő szeretett volna lenni, de mivel egy tehénbe került a tanítatása, ezért lemondott a színésznői pályáról. Gyerekeknek nagy élményt jelentett. Aztán nagyon ajánlom figyelmükbe a Nemzeti Tehetségprogramot, amelyben mi is most részt vettünk. Szeretném hinni Kis Jenő professzor úr gondolatait,
hogy munkám nem volt hiába való. A nyelvjárások a helyi kultúra hordozói, a helyi kultúra újjáteremtésének eszközei. Én ehhez kívánok mindenkinek sok erőt, hitet és kitartást. Kérem, ha idejük engedi, hallgassák meg a Kárpát-medencei tájnyelvi vetélkedőn készült felvételt, ahol a Csornai iskola csapata, a tanítványaim megosztott első helyezést értek el, és Bognár Zsófi falucsúfolókat ad elő. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Most pedig azt mondom el, hogy a megyébe hogyan szokta az egyik község a másikat csufulni. Például minket kenyeretlen vitédinek csufultak. Mink meg erre azt mondtuk, mert kitúlla a kalács, pedig nem tudtál ki, mert nem volt. A kapuvári menyecskéknek, mert mivel kobak a fejleszek, úgy csufultuk, hogy kapuvári kobakok. De te híra fogatok, talán megveteltetek, azon veszekedtetek. A gardaiakat, azokat meg kecskéknek csufultuk. Már mikor a gardaiak kecskét akartak venni, fölvitték a magasba, annál leugratták. Ha nem törött el a lábuk, akkor megvették. Ha most valakit látnak, hogy jó lábai vannak, azt mondják, hogy ennek is jó lábai vannak, mint a gardai kecskének. A szárazföldiek, azok meg megborotválták a mákos tésztát. Holnap fukarok voltak, hogy a gyerekek észre ne vegyék, kiszőrösödött, 4 napos volt a mákos tészta, hát megborotválták. A páliak, azok meg a ködnek bűtek. Valamikor a páligazdák igen sok hagynát vetettek. Aztán Péter Pál előtt kötök szoktak gyújni. A régi öregek meg azt tartották, hogy a köd elviszi a termést. Ezért kidobultatta az akkori bíró, hogy aki járni, mozogni tud, mindenki a falu végére el kell nyomni a ködöt. Annyira nyomták, annyira, a hagynát méletiborták. Ezért mondják, hogy neki dűnnek, mint a páliak a ködnek. 3 kisebb települési község van a megyébe. Szilád, Gyóró, Dínesfa. Erre meg azt mondjuk, belefér a szatyorba. Endré, meg alacsonyabb fekvési község. Arra meg azt mondják, sárba süppett Endrik, széles szergény, utvagyagos. A bágyok szóval fiak, azok meg Sándort választottak. Mivel megint ember volt, minden nap más családnál bűnt. De mindennél káposztát főztek neki. Persze igen megunta a kántor a káposztát, ezért ilyeneket aludj el, fáradj el további káposzta, mert nem vette téged a kántor a gyomra. A kónyak, azok meg a bikát húzták fel a toromba. Kigyöpösült a toronyok körülete, hát mit csináljanak vele? Az egyik ember kitalálta, ki kell vezetni a község bikáját, föl kell húzni, majd lelegeli. Hát rákötötték a nyakára a rodazókötelet, húzták. Aztán, mikor szorult a hurok a nyakám, bezzeg a bika kitúlta a nyélit. Elkátotta magát az egyik. Mi de kanyarja? Húzd komám, kónyi bika kanyarán. Forrázni, ott meg a kányák felének. Azt mondja az öreg kánya fiatalnak. Mondd elégét. Az meg büszkén megrázza a farkát. Parádó.